Miket és hogyan használjunk a konyhába, bio vagy nem bio zöldség, pucolása, tisztítása, sózás, édesítés, stb. Ma erről fog szólni ez a technikai videó. Sziasztok, Kriszti vagyok, ez itt az Életfűszeres. Most éppen átalakultunk, ilyen szép kékké varázsoltuk ezt a kis konyhát, és nekem ez most üdítően hat, remélem, hogy neked is fog tetszeni, úgyhogy vágjunk is bele. Az első napi rendi pont az, hogyha nem bio zöldséget veszel, bármilyen okból kifolyólag, akkor megmutatom, hogy én hogy járok el ebben az esetben. Ez nem bio paradicsom, és tapasztalatom szerint ezen mindig szokott lenni elég sok lemosnivaló. Szerintem vegyszer vagy különböző dolgok, de megmutatom, hogy hogyan járunk el. Előkészítettem ebbe a tálba itt vizet, és felforraltam forró vizet, úgyhogy az a lényeg, hogy jó forró legyen a víz. Ezt most nem a legjobb szögből tudom mutatni, de nyilván ez nem olyan nehéz elképzelni. Mindjárt megnézem, hogy az a lényeg, hogy jó forró legyen. A kincs, amit bele fogunk tenni, az a szódabikarbóna. Ez nekem így egy kis üvegbe van tulajdonképpen. Én mindent ilyen üvegekbe tárolok, úgyhogy amiben lekvár volt, vagy ilyesmi, azt én el szoktam tenni, és felhasználom utána különböző tárolásokra. Úgyhogy előkészítettem ugye ezt a tálat, itt most már benne van a jó forró víz, ebbe beleteszek egy ilyen teáskanál, pupos teáskanál szódabikarbónát, elkeverem, és belerakjuk a paradicsomot. Hát most jól visszafröcsköltem, de ez most nem baj. Meg fogod látni, hogy ez a paradicsom erről kifejezetten ilyen sárga lé oldódik le, de csak abban az esetben, hogyha elég forró a víz. Mert ha nem elég forró, akkor nem oldja úgy le. Ezt egy kicsit itt hagyjuk, én még gyorsan elmondom azt, hogy még hogy lehet, ez a legolcsóbb szerintem, és én nagyon elégedett vagyok, ahogy a szódabikarbóna így ebből a forró vízzel, ahogy tisztít. Viszont lehet használni ennek a bizonyos termékcsaládnak a citromolaját. Biztos felismeri, aki ismeri ezt a termékcsaládot. Ez egy étkezési minőségű eszencia, és a gyümölcsök tisztítására ezt is bele lehet tenni, hogyha éppen nem a szódabikarbónát használjuk. Így vagyok benne biztos, vagy nyugodt, hogy amennyire lehet, megtettem mindent azért, hogy nem fogunk megenni semmilyen, vagy amennyire lehet vegyszert, vagy valamit, ami a külső rétegeken rajta volt. A citromról különösképpen szeretnék a mai videóban több ízbe is beszélni. Az elsőképpen az, hogy ugye azt már talán mindenki tudja, hogy a bio citromnak ehetjük csak meg a héját, de én azt mondom, hogy ennek is gyakorlatilag csak azután együk meg, hogyha így megpucoltuk. Ilyen forró, meleg, szódabikarbonás vízzel. És ugye azt javasolják, hogy a nem bio citromnak a héját akkor se együk meg, hogyha megpucoltuk. Ebből a szempontból a bio citrusfélék mindenképpen, ha meg szeretnénk enni, vagy kandírozni szeretnénk a héjukat, akkor muszáj lesz biót venni, vagy legalábbis ez a javasolt. Úgyhogy első ízben most már beszéltem kétféleképpen, eszenciáról is, a citromról, meg ugye itt is. A következő napirendi pontunk az lesz, hogy én általában a só használatát, én a Himalája sót vagy a Prajádit használom. Ez most épp a Himalája só, de különböző zseniális sóféléim vannak, a perzsa só, meg a fekete só. A fekete sónak ilyen, hát kicsit ilyen sajtszerű, vagy ilyen füstölt ízvilága van, töményen nem jó, de egy icipici nagyon jól megízesíti ezeket a hideg salátaszerűket, amikor a
füstölt sajtszerűt, ugye hát ugye vegán konyhába ilyet nem használunk, ha te nem vegán konyhát viszel, akkor ez neked nem feladat, de lényeg az, hogy ezt a fekete sóval szoktuk bevinni, vagy van füstölt só, az is nagyon, az meg egy kicsit füstös ízt ad az ételeknek, úgyhogy a kősok állítólag, én hiszek a tanulmányoknak, hogy ezek a sók a legegészségesebbek, viszont hogyha jódozott sót használsz azért, mert hogy a jód tartalma miatt, akkor meleg szívvel ajánlom, hogy ez a tengeri algát használjál egész keveset, minél többféle módon, a pici a levesbe, egy kicsi a főételbe, gyakorlatilag én nagyon szeretem, és próbáld ki te is, gyakorlatilag tényleg sokféle módon fel lehet használni, hogyha nori lapot, hogyha sushi csináltok, akkor a nori lap is ebből van, ugye. Úgyhogy így ezt megfigyelték, hogy ugye Japánban nincsen olyan, ahol sok algát esznek, ott nincsen jódhiány probléma, ha csak nem már elkezdtek ugye a normál étkezésre átállni, fast food és a többi társai, hanem hogyha hagyományosan ezeket a rizs és sok alga és ilyeneket esznek, akkor náluk nagyon minimális a jódhiány, és az ebből következő különböző testi tünetek. Nagyon minimális műanyagot fogtok látni, vagy láttatok eddig is a konyhába. Tulajdonképpen amit megveszek, és az műanyagban van, igyekszem átrakni különböző, ugye már láttad, már mutattam különböző üvegekbe. Tehát, hogyha tárolni kell, vagy el kell vinnem itthonról, mert hosszabban vagyok el, akár csak pár órára is, akkor ilyen üvegedényekbe szoktam belerakni, ugyan ennek is műanyag a teteje, de az már nem érintkezik az étellel, úgyhogy én ezeket légmentesen tudom zárni, ezeket preferálom. Akkor a következő, az pedig a víz lesz. Ide készítettem ezt a vizet, majd most mindjárt meg fogom mutatni, hogy nálunk 2 csap van, de előtte elmondom, hogy mit kell tudni a vízről. A mi vízünk, az bár már egy jó pár videóban elmondtam, én mindig fordított ozmózisos vizet használok, ez tulajdonképpen mindent kiszűr, ezért vissza is kell poltolni bele az ásványi sókat, sőt, néhányatok ki fog nevetni, de én szoktam energetizálni ásványokkal, különböző, amióta megtudtam, és ez 2004-ben történt, hogy Emoto csinált egy olyan tanulmányt, hogy lefagyasztott különböző szavakat írt a vízre, ugye egy-egy ilyen üvegre ráírta azt, hogy szeretlek, vagy utállak, vagy a heavy metal, különböző szavakat írt rá, úgy hagyta, és utána lefagyasztotta, és azoknak a kristály szerkezete teljesen különböző volt, úgyhogy nyilván felveszik a rezgését, amit oda ráírunk. Hát én ezeket is szoktam használni, rosszat ártani nem árt, az biztos. Úgyhogy én a vizet ezzel a valamilyen ásványi anyaggal, ez is egy ilyen emelemes rendszernek a ásványi anyag, ja, ilyen csöppeket szoktam belerakni, úgyhogy ezzel pótolom vissza, de egyébként magában a gépben is van egy ilyen visszapótlós rendszer, meg UV-szűrő, meg szénszűrő, tehát hogy ezért ez a fordított ozmózisos elég sok, tehát amikor eldöntünk valamit, hogy valami mellett letesszük a voksot, előtte hosszasan tanulmányozzuk a piacon lévő, hogy milyenek vannak, ezt a gépet még lehetne megtoldani, hogy pívíz legyen, meg energetizálni, meg sok mindent lehetne csinálni, nyilván nálunk is van fejlődési potenciál, de a lényeg az, hogy ez a minimális, amit meg lehet tenni. Hogyha neked ugye ilyen nincsen otthon, akkor a lehető legjobb az, hogyha a csapvizet felforralod és visszahűtöd. Ez a legegyszerűbb. Ebből már elég sokat tettél gyakorlatilag az egészséged érdekében, vagy a jó minőségű ásvány forrásvizek, ezek nagyon-nagyon jók, úgyhogy ezek lehetnek az alternatívák. Hát nem tudom mennyire látszik, azért meg fogom mutatni. Hát jól kilocsolom, szuper. Hát nem tudom mennyire látszik, de lényeg, hogy én látom rajta, hogy ez erősen sárga lett ez a víz, és
Hát én örülök neki, hogy ez itt van, kinidázik le, mintsem, hogy mi esszük meg. Bármilyen kérdésed van, akkor mindenképpen tedd föl, mert fogok rá válaszolni, és ne felejts el feliratkozni, meg lájkolni, meg pici szürke csengő, mert ezzel az én munkámat is támogatod, és egyben most már ugye nem kapunk róla e-mailt, viszont a YouTube rögtön azt fogja ajánlani, hogyha ha felkerült egy friss videó, akkor azt meg fogod kapni. Ma ezzel a videóval jöttem, és kérdésed van, akkor várom lent a komment szekcióba, mert minden kérdésre válaszolok, a tiédre is. Kriszti voltam, az életfűszeres.